Sziasztok srácok, ma ebben a videóban elhoztam a Survivor Zombie Arena-t. Ezzel én már játszottam sokat, nem úgy mondom, hogy keveset, eléggé sokat. Bocsánat, 194 napot éltem túl. Egyedül, nem egyedül. Kis segítséggel. Egy Boti nevű barátommal, meg egy Bence nevű barátommal. Jó, először én a Bencével szoktam játszani, akkor nem volt olyan jó. Utána a Bottival, akkor én még akkor sem voltam olyan jó, a műnigám volt a legjobb fegyverem. Akkor a Botti, én beavgoltam, Botti meg neki akkor meg volt ez a kasza, látjátok ez a kasza, hogy nagyon szép és erős. Meg volt neki. Na, és nekem annyira jó lettem, hogy ez megvan, ez mind megvan, látjátok? Szóval az egyik sem hiányzik. Nekem ez tetszik a legjobb, ezzel tudsz idézni, ez nem aztán nagyon laggos. Ez ilyen dövölgető, csak a bombás, ezt a ninjásat most felvesszük. Ninja lettem. Mert szeretem. És csak angolul vagyok, megyek egy 3-as követ. Valaki becsatlakozik, az jó jár. Na, de srácok, iratkozzatok fel, mert már csak 9 feliratkozó kell, és akkor meg lesz a videó. 15 percig fogom ezt a videót csinálni, csak azért is, mert én írtam, mert én azt mondtam. Tehát sokáig nem leszünk itt. Most elvizéltem egy pár percet. Majd lesz hosszabb videó is. Ha élő videó lesz egyáltalán, akkor hogyha meg lesz, akkor normális videót is fogok csinálni, de akkor YouTube-on belül fog normális YouTube-elkedni. Ja. Gyors összeszedek annyi, amennyi kell. És kérdezzétek, miért nem szedek összesen simán 150-et? Hát akkor meg lesz a kasza, hogyha annyit, mert a kasza 2500-ra kerül, és ez 1150-be, és a következő 750-be, ezért is spamolom tovább, hogy olyan 3000 meg lesz, akkor meg legyen. De szerintem megveszem, hát ez gyorsabban tudom látni őket. Szóval így fogom én játszani a játékot, és azon belül lesz még egy csomó játék. Backrooms is lehetséges, Brawl Stars az nem lesz, az tuti, meglátom, ott tehetek, hát ha lesz egy Brawl Stars videó, nem biztos, de hát ha lesz azért. Azon kívül még lesz pár dolog. Lesz egy takarítós játék. Lehet, hogy lesz VR, de az nem biztos. Nem tudom, hogy anyámt, akkor döglöttem. Na mindegy, takarodjunk újra. Kicsit ilyen szar a minőség lett, azért lekapcsolom a lámpát, mert
Mindenki baszott egyik. Na, így van minden jobb. Na most inkább tudod, mit fogsz csinálni, speedrunolok. Itt HP-t vettem. Most jön oda. Megdöglöttem. Hát igen, így nehezebb játszani. Egyébként ne nézzétek, de ilyen fosfő kasza nélkül hogy játszol? Ki az a hülye, aki nem tud kaszával játszani? Tegye az a felkezét. Nem tud kaszával játszani. Meg lenne a 4000 vagy a 3000, ilyen. Biztos, hogy mentem minden. Na, csak a kaszán lenne. Megnyerni a meccset, tesó. Akkor már nem venném azokat a fosságokat. Tesó. Semmit nem értek el, nem ti baszott. Opa. Innen lőlek titeket, onnan lőlek titeket, megdöglöttek ide adja. Tesókám, minek jöttök? Te minek nekem? Hát tesó, lelőlek titeket, mint a fasz. Nagyon jó, eddig túléltem. Jó, megnyertem. Ennek vége. Valószínűleg killet. Igen, azért mondta, hogy ez nagyon OP. Vagy nem mondtam, hogy OP, de ez nagyon OP. Mert minden egy hit.
hogyha jól fel van fejlesztve, amúgy is egy vagy 2 hit egyébként, de hogy az ilyen kisebb zombik 1 hit. De hogyha vannak ilyen nagyon nagyok, és semmilyen nincs, egy nullás a felfejlesztés, level nullás, azok a szád, akkor 2 ütés azok, de hogyha fel vannak legalább fejlesztve, level 3 vagy 3 csillag, ott, akkor van minden együttés. És egyébként nem nézem a tévét, a kanálon, a telefonon almasban kanálon nézem, hogy milyen. Ha nem mutatom mennyi eventem van, azért azok ilyen kolyunk. Na, szóval srácok, most befejezem videót. Szóval köszönöm srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. Iratkozzatok fel, lájkoljatok a videót, de legalább még 15 percig itt teszek. 14 perc vagy 15-nél leállítom már a videót. Addig is iratkozzatok fel, lájkoljatok a videót, kommenteljetek, és minden meg lesz. De srácok, lehet, hogy ennek a videónak most annyi, hogy iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót. Én Patrik voltam, sziasztok!